Sok szeretettel köszöntjük a megjelenteket. Ugye ez most egy könyv bemutató, nem tudom mennyire rendhagyó, vagy mennyire megszokott. Beszélgető partnerünk a mai délutánon estén dr. Rákosi Botond József lesz, aki ugye a könyv szerzője, volt egyszer egy földosztás, ez a könyvnek a címe, illetve dr. Garda Dezső úr, aki volt, hát mindig azt mondom, hogy országgyűlési képviselő, holott itt Romániában ugye parlament van, nem országgyűlés, parlamenti képviselő, és jó magam Bot Gábor vagyok, és Botond kért fel arra, hogy ezt a beszélgetést, ezt a könyvbemutatót moderáljam, illetve vezessem le. Nem vagyok szakmabeli, tehát földügyekhez én kevésbé értek, inkább a média az, ami az én területem, és hát ha megengedik, akkor én is leülök, hogy ne legyen itt az, hogy ülnek, én meg nem. Az első kérdésem Botondhoz szólna, hogy ugye egy egyszerű emberben felmerül a kérdés, hogy mi vezérli az embert, hogy egy ilyen könyvet, egy ilyen munkát elkészítsen. Tehát téged személy szerint mi vezérelt abban, hogy ezt a könyvet megírt, közreadd, és mire számítasz, hogy ez kiknek szól? Köszönöm szépen, én is szeretettel köszöntök minden jelenlevőt. Itt van a reklámhelye, ugye azt is szokták mondani. A könyv megjelenését 7 közbirtokosság támogatta, 7 csíki közbirtokosság. És ilyenkor ugye a családom mindig felhányja, hogy őket nem említem meg, hát nekik is megköszönöm a türelmet, amit elviseltek ugye a néhány hónap alatt, amíg a könyvvel dolgoztam, mert elég sok időt vett igénybe, amely során ezt a rengeteg adatot össze tudtam gyűjteni, gyakran ellentmondásos adatok. És a nyomdának is, a Csíkszered Artus nyomdának, aki egy profi módon, ez már a harmadik könyv, amit náluk kiadok. Na, akkor próbálok válaszolni a kérdésre. Ez a harmadik könyvem a témában. Az első kettőt román nyelven írtam. Mindig megkérdik, miért írtam én román nyelven. Hát azért, mert az első az egy kataszteri szatira, így hívják, megjelent egy román jogszabály, és annyi butaságot tartalmazott, hogy nem tudtam megállni, hogy ne írjak egy szatirát ebből a jogszabályból. Ezt a hatóságnak szántam, azért lett román nyelven írva, hogy ők maguk lássák, hogy mire képesek. A második könyv az a tavaly jelent meg, ez ugyancsak a román nyelven, az a címe, hogy román a 101 telekkönyvi végzés, amely segít, hogy megértsd a rendszert. 2005-től napjainkig a cégem az ország szinte minden megyében dolgozott, azt hiszem csak Galac megyében el volt dolgunk. Több mint 10 000 telekkönyvi végzést iktattunk be különböző telekönyvi irodákon, és annyira ellentmondásosak voltak ezek a végzések, annyira amatőr módon oldották meg, látszott, hogy egyrészt nem ismerik ők maguk, a hatóság nem tudja, hogy kell dolgozni, gyakran rossz indulattal kezelték a dolgokat, és amikor ezt láttam, hogy állnak a dolgok, kiválasztottam a 11 néhány telekönyv végzésből azt a 101-et. Akkor viszont ki is kapcsoljuk. Igen. Az a hangfal elkezdett egy picit. Hát kiválasztottam a 11 néhány telekönyv végzésből
101-et, amely a legjobban jellemzi a szakmánkat. Beosztottam, hogy lehetőleg minden megyéből legyen egy-egy pár érdekes, időben is, térben is legyen megosztva az ország területén. Persze, ahol a legtöbb probléma volt, abból a megyéből több került be a könyvbe, ez Brassó megye volt, meg Merdinc megye, tehát lehet tudni, hogy Hargita, illetve hogy melyik megyékben vannak a problémák. Hargita megyéből azért van azt is kikapcsoljuk. Azért van több, mert itt ugye többször léptünk kapcsolatba hatóság. Tehát ezt a könyvet románul megírtam, és elküldtem minden katasztrai hivatalba a vezetőknek, hogy nézzék meg, hogy hogy dolgoznak. És hát, ha valamit tanulnak, mert ugye én időben sokat leveleztem hatóságokkal, reméltem, hogy valamit tanulnak belőle, de kiderült, hogy nem. Van egy olyan eset is, például Brassó megyében, többször informáltam a bukaresti főhatóságot, hogy visszaélnek a munkájuk során, nem úgy kezelik a kéréseket, hogy kellene, nem foglalkoztak az én észrevételeimmel, és egyszer olvasom az újságban, hogy Denea megjelent a katasz hivatalnál, elvitte az igazgatót, a főmérnököt, és később kiderült, hogy több éves börtönbüntetésre ítélte őket szolgálati visszaélés miatt. Nem nekem köszönhetően, de azt jelenti, hogy másokkal is hasonlóan jártak el. Tehát ennyit ezekről a könyvekről. Tehát eljött az ideje, hogy magyar nyelven is írjak valamit, és mi lehetett volna jobb téma, mint a visszaszolgáltatás. Ugyanis kezdetektől ott voltam, 87-ben végeztem az egyetemet, katasztrai hivatalhoz neveztek ki, és 91-ben jelenlevő kollégákkal együtt ott voltunk a fronton, amikor megjelent a törvény, 1991. február 20-án, és mi fogtunk hozzá, hogy a visszaszolgáltatást elindítsuk. 96-ig dolgoztam a katasztrai hivatalnál, utána magánvállalkozást kezdtem, és akkor is folyamatosan ugye kapcsolatban voltam visszaszolgáltatással, mind a mai napig. Hetente több idős személy jön be az irodába, és kérdezi, hogy mit lehet tenni. 91-ben beadta a kérését, és még nem kapott birtoklát, mi a teendő. Tehát nem egy, nem kettő, hanem tucat számra jönnek idős személyek, hogy 32 év után még nem oldódott meg a kérdésük. És akkor eldöntöttem, hogy egy kicsit átvilágítom a helyzetet. Ehhez kapcsolódik a következő kérdésem is tulajdonképpen dr. Garda úrhoz. Ugye ő, mint parlamenti képviselő, azt hiszem két cikluson keresztül, három cikluson keresztül volt parlamenti képviselő. Amikor elolvastam a könyvnek az előszavát, akkor abból azért számomra egy dolog kiderült, hogy több a probléma, mint a megoldás, vagy nem tudom, hogy fogalmazzam. És az merült fel bennem kérdésként, és remélem erre Garda úr tud majd választ adni, hogy itt inkább politikai ellehetetlenítésről van szó, vagy szakmai nem hozzáértésről, vagy különböző érdekcsoportok, háttérérdekek, ről, amelyek megakasztják ezeket a dolgokat, vagy mindegyikből van belőle egy pici, mint a jó levesbe, ugye mindenből kell egy kicsi. És akkor át is adom a szót. Igen, hát köszönöm a kérdést. Tisztelettel, szeretettel üdvözlöm Önöket. Hát a kérdésre a válaszom az, hogy van benne túlsúlyba politika, és szakmai irigység, olyan emberek vannak a megyei kataszteri hivatal, olyan emberek voltak, én itt Fáor úrra gondolok főleg is, de másokra is, akik idekeztek ellehetetleníteni a földtörvénynek a normális alkalmazását. És Rákosi Botond urat én úgy tekintettem, mint a 20. század egyik legkiválóbb kataszteri szakemberét, és én
ragaszkodtam hozzá, hogy Szent Miklóson az általam kiharcolt kataszteri földmérői szakon, hogy mondjam, ő vezesse, tehát ezt a főiskolát ő irányítsa, ő vezesse, és 1998 és 2007 között 250 földmérő végzett az ő keze alatt, tehát egy kiváló professzor, tehát aki tulajdonképpen egy nemzedéket nevelt ki ahhoz, hogy ezt a földmérői szakot tudja tovább folytatni, és tényleg a birtok vissza a szolgáltatásban és a falvak határainak a pontosításánál, tehát tudjanak megfelelőképpen dolgozni, de másrészt pedig nagyon örventem annak, amikor 2006-ban kinevezték az Országos Kataszteri Ingatlan Nyilvántartási Ügynökség helyettes vezérigazgatójának. És akkor úgy éreztem, hogy na végre, az RMDSZ is tett valamit azért, hogy megfelelő ember megfelelő helyre kerüljön. És nagyon reménykedtem abban, hogy az a sok nehézség, amin keresztül mentünk, 1997-től, de főleg 2000-től kezdve, ezek a kérdések megoldódnak. És Rákosi Botond óriási lelkesedéssel, de főleg tehetséggel látott hozzá tisztségének a betöltéséhez. Tehát úgy látszik, hogy nagyon hamar megszülettek az ellenségek, érdekeket zavart a becsületes munka, a lelkiismeretes tevékenység, polgármesterek, tanácselnökök, prefektúra alkalmazottjai, akik nem szívesen végezték a munkájukat, hát igyekeztek mindent elkövetni azért, hogy félreállítsák, és hát persze, hogy a fő ok, hogy a titkos iratokhoz való hozzáférése. Ugyanis hát jól tudjuk, hogy Romániát 89 előtt a titkosszolgálatok is vezették Nicolae Ceaușescu elvtárs mellett, de hát jól tudjuk, hogy a mostani országvezetés, Románia miniszterelnöke is, hát tulajdonképpen az Academia Sirei-nél tette le a, hogy mondjam, a masterátusát. És még ott a néhány miniszter, tehát tudjuk, a munkaügyi miniszter is szintén a Sirei-nél végezte az egyetemet, és nagyon sok kormánytag első vonalban vagy második vonalban mind-mind a Sirei-nél végezte feladat. Tehát a tanulmányaikat ott végezték. Hát lehetett látni, hogy egy ilyen közegben nagyon nehéz, hogy valaki megállja a helyét. És ez volt a... Mivel belekötöttek, hogy a titkos iratokhoz való hozzáférés lehetősége. És mivel, hogy Rákosi Botond, mondjam, jó szakember volt, de hát, mint minden olyan ember, aki a közösségét akarja szolgálni, az egyben jó magyar is. És valószínű, hogy ez lehetett, valószínű ez lehetett az ok, hogy nem akarták kiadni az iratot az Ornisszal kapcsolatban. Elmentem akkori mezőgazdasági miniszterhez, aki közvetlen főnöke volt, Csoros úrhoz. Megígért mindent, de nem csinált semmit. Az RMDSZ minisztereket is végigkereste. Mindenki ígért, de tett, nem létezett. És akkor a belső
Tehát semmiképpen sem akartak, hogy mondjam, választ adni, hogy miért nem kapja meg ezt a hozzáférhetőségi jogot, és ha ezzel nem rendelkezik, akkor nem töltheti be azt a tisztséget, amire ki volt nevezve. Tehát tulajdonképpen félreállítás volt a román hatalom részéről. Én megpróbáltam akkor, persze mindenki kicsit furcsálotta, interpellálni a Györgyi Májorhoz, a Széléi vezérigazgatójához, és természetesen nem kaptam választ. És mikor itt volt egy Hargita megye egyeztető tanács, csíkiak, gyergyóiak és az udvarhelyi székiek megbeszélésével, akkor Velestei Attila szenátor úr kitámadott, hogy hogy csinálhatok ilyen hülyeséget, hogy a Széléihez interpellál. Mondom, hát akkor te biztos, hogy tudtál erről? Hát hiszen ő volt az abban a bizottságnak az alelnöke, amelyik felügyelte a titkosszolgálatokat. És akkor persze, hogy vita alakult ki közöttünk, de úgy látszik, hogy ezek a dolgok fordítva működnek, mert a titkosszolgálat ellenőrzi a parlamentet, ellenőrzi a kormányt, és nem úgy van, hogy a parlament ellenőrzi. Félre volt állítva az egyik legcsúnyább módszer volt, ahogy egy kiváló szakembert, kiváló szakember nem engedték meg azt, hogy a magyar közösséget szolgálja, a Hargita megyei magyar közösséget. Itt át is venném egy picit a szót. Ugye beszéltünk most a múltról, ez közel 15 évvel ezelőtti események. 2007. Hát az közel 15-16 év. Miután ez a mondjuk politikai karriernek, nem nevezhetjük politikai karriernek, ez véget ért, akkor szakmai, te megalapítottad szakmai karrier, a szakmai karriered az nem ért véget, mert utána átmentél a magánszférába, és hogy visszatérjünk egy picit a könyvhöz, én ugye ezt végig, nem mondom, hogy végigolvastam, de minden fejezetből a lényeget megpróbáltam megérteni. A könyv első részében írsz arról, hogy milyen viszonyok, milyen helyzetek vannak, illetve a második rész, egy terjedelmes rész felsorolja Hargita megye valamennyi, hát nem települését, hanem községét, mondjuk így, és hogy jelen pillanatban mi a helyzet ott, és én itt láttam eléggé meglepő számokat, tehát hogy abban az ütemben, ahogy dolgoznak ezek a hivatalok, van, ahol 100-valahány évre lenne szükség, hogy a végére érjenek a munkára. És tulajdonképpen azt szeretném, ugye ez a könyv egy pillanatnyi állapotot mutat, ami jelenleg van, mert ez napról napra, hétről hétre, hónapról hónapra változik. Igazából arra lennék kíváncsi, hogy te hogy látod, hogy ez a tendencia, ez egy javuló tendenciát, egy romló tendenciát, vagy egy stagnáló tendenciát mutat abban a munkában, amit te is végzel, és amit a hivataloknak is végezniük kellene. Hát ez egy nagyon könnyű kérdés, úgyhogy gyorsan is fogok válaszolni. Onnan indultam ki, hogy mekkora Hargita megye területe, és kiderült, hogy nem tudjuk, mert a mezőgazdasági igazgatóság egy területet tart nyilván, a statisztika más területet, a Hargita megyei katasztrófahivatal egy harmadik területet, és ettől a ponttól kezdve bármilyen számhoz, adathoz nyúltam, ellentmondásban volt egy másik intézmény másik számával. Tehát a számok között nagyon nehezen lehetett elboldogulni. De akkor a konkrét kérdéshez visszatérve, több információnk van 2015-től errefele. 2015-ben volt az a híres 165-ös törvény, amely elrendelt egy felleltározzuk, hogy hogy áll a visszaszolgáltatás, mennyit mértek vissza, mennyi van még hátra, mi a tartalék. Tehát attól a ponttól több az információnk, és 2015-től máig a növekedés, tehát a
birtokbejegyzés üteme olyan 3,6%, ezt felosszuk 8-al, akkor kijön 4 egész valamennyi. Tehát évi 0,40 valamennyi százalék a haladás, és még könyvből kiderül, hátra van több mint 30%. Tehát azt jelenti, hogy barátok között is több mint 70 év kellene, úgy átlagosan véve. De, most jön a de, hogy az ütem az lassul, mivel a nehéz kérések még hátra vannak. És azt jelenti, hogy ettől arra fel még kisebb lesz az ütem, és végkövetkeztetésem az, hogy ez a folyamat nem fog befejeződni Hargita megyébe. Ott a sorok között elveszik, elfelejtjük, már a generációknál is harmadik, negyediknél tartunk, az unokák, dédunokák már nem annyira kötődnek a földekhez, külföldön dolgoznak, úgyhogy elfelejtjük, hogy voltak kérések, és valami lesz. Bocsánat, mi tegeződünk Botondal, úgyhogy a kérdést is tegeződ teszem föl neki. Ez egyedülálló az országban, vagy milyen kitekintésed van egyéb megyékre, mondjuk akár a magyar lakta megyékre, vagy a román lakta megyékre? Tehát, hogy te hogy látod, hogy Hargita megye van egyedül ilyen rossz helyzetben, vagy az összes többi megye Romániában? Hát több megyéről nincs annyi információm, de ahogy a könyvet írtam, kezembe került a népügyvédjének egy jelentése, mert ők is rájöttek, hogy valami nincs rendben Románia szinten a visszaszolgáltatással. A népügyvédje eléggé alaposan átvizsgálja a helyzetet, minden megyéről közöl számokat, nem biztos, hogy azok a helyesek is helyesek, de megközelítve úgy vesszük, és csak egy példát mondanék, Szeben megye, hasonló geomorfológiai adottságú megye, ott is vannak hegyek, dombok, van kollektivizált zóna, nem kollektivizált zóna. Ott a népügyvédje szerint olyan 6700 hektárnak a helyzete még nem tiszta, és Hargita megyében ugyanaz a népügyvédje azt mondja, hogy 112000 hektár rendezetlen. Tehát 20-szoros a szinte. 20-szoros a helyzet. Valaki kérdezte, hogy ennek vajon mi lehet az oka, és tetszik, nem tetszik, én úgy látom, hogy politikai gyökere is vannak a dolognak, mert ott, ahol egy településen nincs reális verseny, már előre lehet tudni, hogy ki lesz a településnek a vezetője, ő nincs arra kényszerítve, hogy dolgozzon különösebben a közösségért. Mert ha lesz birtoklevél, úgyis őt válasszák újra polgármesternek, ha nincs birtoklevél, úgyis ő lesz a polgármester, és nincs a kényszer. Szerintem a székelyföldi települések ezért vannak az átlagnál jobban lemaradva a visszaszolgáltatásnál. Garda úrhoz intézném a következő kérdést. Ugye itt beszélt arról, hogy annak idején kik voltak, önök ketten voltak, itt ebből ez derül ki, hogy önök ketten voltak, akik próbáltak valamit tenni, hogy hát egyrészt, amikor ellehetetlenítésről vagy szakmai hozzá nem értésről beszélünk, akkor elsősorban mondjuk a bukaresti vezetést kell hibáztatni, vagy a megyei vezetést, vagy mindkettőt, illetve hogy voltak-e mások, akik szövetségesként úgymond segítették volna ezt a munkát, akár a mába nyúlóan, tehát nem csak a múltban, amiről beszéltünk 15 évvel ezelőtt, hanem akár most is. Néhány példát mondhatnék. Az egyik gyergyői nagyközségben a volt polgármester a nevére 12000 hektárt iratott fel, és mivel a hivatalnál dolgozik úgy az illető kataszteres, igyekeztek úgy teljesen lehetetlenné tenni azt, hogy a munkálatok befejeződjenek. A másik az alpolgármester, aki 850 hektárt íratott a nevére, akit le is lőtek, mert abban a híres gyergyői nagyközségben, csak 850 hektár, tehát gyakorlatilag
mikor ekkora területeket vesznek el, világos, hogy a cél az, hogy ne legyen pontos kataszteri felmérés. Vagy egy másik esetet mondanék. Gyergyószent Miklóson, hát a 209-es, 210-es parcella. Többször került sor, hogy mondjam, törvénytelen erdőirtásokra, és mikor ki kellett volna vizsgálni, akkor meggyújtották a csutakokat, mert már az erdő nem létezett, csak azért, hogy a nyomok tűnjenek el, és kik voltak, akik a tüzet oltották? Hát vezető emberek mind, akik mutatták, hogy védik a város érdekeit, és például Gyergyószent Miklóson azokon a helyeken már nagyon nehéz rendet csinálni, és azon is csodálkozom, hogy sikerült eddig eljutni a Rákosi úrnak ebben a felmérésben, mert az az összevisszaság, amit ezekkel a erdőirtásokkal elkövettek, ez nagyon nehézé tette a kataszteri szakembereknek a munkáját. És visszatérek megint a más megyékhez. Én például Fehér megyében nagyanyedem kellett visszakapjam a területen. Nagyon nehezen ment, de azért pontos munkát végeztek. Tehát nem mondhatom, ez nem magyar megye, mert nagyon kevés a magyarságnak a lélekszám. Hát az előbb Szeben megyét is említette Botont, hogy ott elég jól haladnak. De becsületes munkát végeztek, és amikor a nevemet kellett magyarosítani, mert ugyebár amikor születtem, akkor úgy írták be, hogy Garda Dezsőt, hogy Garda Desiderio, és akkor azt vissza kellett menjek Funár úrhoz, hogy hát, hogy mondjam, hogy írja magyarul, hogy az Garda Dezső legyen, és azt is megcsinálták, azt a telekényi kijavítást is becsülettel, én nem, tehát Fehér megyében csinálták, tehát Kolozsváron volt a névmódosítás, de Fehér megyében a birtokleveleket azért nagyon pontosan megoldották ebből a szempontból is. Ha megengeded, én is ehhez hozzászólnék, ugye persze, az volt a kérdés, hogy helyi akadályok vagy központi akadályok, ugye? És akkor azt szeretném elmondani, hogy volt egy törvényünk 231-es 2018-ból, ha visszaemlékeznek a jelenlevők, nagy volt a sajtóban a visszhang, hogy érdekképviseletünk ezt is kiharcolta, ez a törvény arról szólt, hogy az államosított belterületekre is lehet kérni ugye birtoklevelet, hogy ez megmondja mindazoknak a belterületeknek a problémáját, ami az állam nevére átkerült. Még akkor a Táncos Barna szenátorral egy kicsit össze is vesztem, mert én az első percről nem értettem, hogy az a három feltétel, amit írt a törvény, azt együttesen kell alkalmazni, hogy külön-külön mindenikre adnak birtoklevelet. Ő azt mondta, hogy külön-külön, én mondtam, hogy ez nem derül ki. Na, de nem is ez a lényeg, hanem két év után kíváncsi lettem, hogy áll ennek a törvénynek az alkalmazása. És a megyében minden polgármesteri hivatalhoz írtam egy levelet, hogy számoljanak be, hogy hány kérés volt iktatva, hány kérést oldottak meg helyben, ugye autonómia helyben oldjuk meg a kéréseket, hány jutott fel a megyéhez, ott hányat bíráltak el, és mi a végeredménye. És akkor kiderült, hogy már helyi szinten, ugye, verjük a mellünköt, hogy autonómia kell nekünk, mennyire segít. A mi választott polgármesterünk sem Bukarest nem mondta, hogy mit kell csinálni, sem Budapest, ő kellett volna döntsön. Megyeszinten beérkezett az összesítőm szerint mindegy 10 000 kérés, közel 10 000, abból helyben 5,5%-ot oldottak meg. Tehát még annyi fáradtságot sem vettek, hogy helyben nézzék meg, jár vagy nem jár, igen. Annak töredéke jutott fel a megyéhez,
és a közel 10 000 kérésnek az eredménye 112 birtoklevél. Tehát az a törvény, amely ugye beharangozták, hogy ez megold mindent, 1,5%-os eredményt jelentett, olyan körülmények között, hogy mi helybe kellett dönteni, nem mi, a helyi vezetőink kellett meghozzák a döntést, ők kellett volna kéréseket megoldják. Hát ez 10 000-ből ez 100-at jelent körülbelül. Igen, 1,5%. Tehát ismétlem, Bukarest sem mondta, hogy mit kell tenni, Budapest se, Brüsszel se, mi? Ez a szubszidiaritás elve, ugye, hogy helyben oldjuk meg a problémát. Megvolt a lehetőség, és ezzel sem éltünk. Az előző mondandódat azzal zártad, hogy ez a probléma nem fog megoldódni. Ugye, ezt mondtad, ez volt a végszavad. Én meg ebben nem szeretek így belenyugodni. És hogyha visszautalunk egy picit a könyvre, akkor ennek a könyvnek az a célja, hogy felhívd az emberek figyelmét rá, vagy ez egy mankót akar adni az embereknek, vagy a hatóságoknak, vagy ez csak egy állapotot tükröz. Tehát mi a célja ennek a könyvnek, hogyha így kérdezhetem? Én úgy tekintem, mint egy vészharang, ha netán vagy egy polgármesternek a kezébe kerül, akkor nézze meg, hogy hogyan áll a helyzet, és ébredjen rá, hogy emberek, ez így nincs rendben. Hogyha a földet nem adjuk vissza, akkor nem a miénk ez a terület. Van egy idézet, vagy gyakran megemlítem Rubinek, Gyulának is a könyvét. Ő ezelőtt több mint 100 évvel ugyanezt az állapotot írta le, amit most van nálunk. Nincsenek rendben birtokviszonyaink, a gazdasági struktúra nincs rendben, politikai, ugye erkölcsi problémák, vándorol ki a nép. Az eltérés csak azzal szemben, amit 1908-ban leírt, hogy akkor azt mondta, hogy ha nem vigyázunk, Írország sorsára jut Magyarország. Hát most azt hiszem örvendenék, hogyha gazdaságilag Írország sorsára jutnánk. De ugye egyébként ugyanazok a problémák. Kivándorlás, gazdasági struktúra problémák, nincsenek a területek rendben, semmi nem történt a 115 év alatt. Használtam már azt a kifejezést, hogy szélmalomharc, és ennek kapcsán kérdezném, hogy ezt most egyedül vívod ezt a harcot, vagy pedig vannak azért szövetségeseid is, akik melléd állnak, akik próbálnak segíteni, akár hivatali vezetők, vagy önkormányzatok. Tehát mi ez ezen a téren a helyzet? Mert most nekem úgy tűnik, hogy itt egyedül harcolsz valamiért, ami senkit nem érdekel, úgy mond, ahogy érdekelnie kellene. Érdekel, néha. Jó, hát csak nyilván. De az igazság az, hogy mondjuk a meglepő módon a kataszteri hatóságtól elég sok információt kaptam. De egyébként más, ugye jelenlevő Garda úr mindig legalábbis elveimben ott áll mellettem, munkatársam segítenek, de ilyen hatósági szinten nincs segítség. Mondjuk a közbirtokosságok segítettek a könyv megírásába, de egyébként nem számíthatok segítségre. Nem tudom, hogy a közönség részéről lesz-e kérdés, de mielőtt ahhoz a részhez érnénk, azért itt a beszélgetés előtt megbeszéltük, hogy rendben van, hogy én kérdezek pár dolgot, de esetleg maradt-e Garda úrban még valami, amit mindenképpen el szeretne mondani, illetve benned olyan, amit én nem kérdeztem meg, de mindenképpen kikívánkozik belőle. Garda úr? Hát az az ügy, melyet Rákosi Botond képvisel, azt fel kell karolni. És el kell kövessünk mindent, hogy népszerűsítsük ezt a munkát, és hogy minden polgármester ne csak azzal foglalkozzon, hogy milyen pénzeket tud lehozni, mert ez is nagyon fontos, hanem azzal is, hogy a földmérések szempontjából hogyan tudja szolgálni közösségét. Valahogy jobban fel kell vonnunk a figyelmet a polgármesterek. Hát nem lehet az, hogy ott vannak, ők döntenek mindenben, mindig kiskirályok,
És gyakorlatilag, most nem akarom mondani, hogy az a helyi rendőrség intézményét is létrehozták, mert valóságos kísérői a polgármester bárói hatalmának, de segíteni kéne ebben a munkában Rákosi Botondot. Én ezt csak azt szeretném hozzáfűzni, hogy ez a dolog, s a könyv is nem Rákosi Botondról szól, hanem a földekről. Tehát nem én vagyok itt a középpontban, hanem a probléma, ami a könyvbe le van írva. Én egy mellékszereplő vagyok csak. Hát az a baj, hogy egyedül vagy, ugye, ahogy észreveszem. Tehát hogyha mindenképpen rólad is kell, hogy szóljon. Hát nyilván van egy csapat, amelyikkel dolgozol, de... Egy tagú csapat. Egy tagú csapat, hát ez az. Hát nem, már nem azt mondom, a kollégáim itt vannak, most is segítenek, egyik fotókat készít, másik a technikai hátteret biztosítja, de mellettem állnak. Mikor szükségem van rájuk, akkor mindig ott vannak mellettem. Akkor most a közönséghez fordulunk, hogy... Nekem még van nem. Egy javaslatom. Jó. Igen. Nekem van egy ilyen diá sorozatom előkészítve, szerintem azon szaladjunk végig, jó? Jó, mindenképpen. És utána talán több... Utána, hogyha lesz kérdés, akkor... Megígérem, hogy nem untatom a jelenlevőket, végig szaladunk, jó, és utána még... Jó? Jobb lesz, ha a villanyt leoltjuk. Jobb lesz, ugye? Jó. Ferenc Imre írt egy... verset 2015-ben, az a címe, hogy Posthumus, és szerintem annyira jól leírta a mostani állapot, hogy szinte az én előadásomra nincs is szükség, akkor elolvasom. Posthumus: nem birtokba tenni, hanem földbe, ki a rendszerváltást megérte, nem rendezni, legyen zavaros, ezt akarta a sok nagyokos, több zászlót mértek ki, mint földet, s negyed századot elvetéltek. Sok lehetőség már elszelelt. A szülőföldünk temetőkert. Hát ebben benne van az egész történet. Ferenc Imre egyébként újságíró, költő, kászoni születésű személy. Jó, tehát azzal kezdte a könyvet, hogy mekkora Hargita megye, mondtam, hogy még ez sem tiszta. Van egy olyan 206 hektáros eltérés a különböző kimutatások között. Jól lehet, most a törvény azt írja, hogy az a hivatalos adat, amit a kataszteri ügynökség nyilvántart. Minden hatóság azt a számot, azt az adatot kellene használja, de még nem sikerült egyeztetni. Hát ez a méret is eléggé változó, főleg, hogyha Úzvölgyébe, Békás szorosban még időnként hektárokat veszítünk el, úgyhogy nem egészen stabil ez az adat sem. Kivágtam az udvarhelyszéki településeknek a területnyilvántartását, és látszik, hogy a kataszti ügynökség és a statisztikai igazgatóság adatai között esetenként több mint 100 hektáros eltérés is van. Úgyhogy így állunk a területek nyilvántartásával. Milyen irányba halad a földosztás? Megnéztem, hogy a statisztikai igazgatóság 2011-ben milyen adatokat tartalmaz. Összevetettem a 2014-essel, és kiderül, hogy azt is nyilvántartják, hogy magánterület mennyi a megyénkben, és kiderül, hogy a magánterület nagysága csökkent a 3 év alatt. Tehát ebből az derül neki, hogy tulajdonképpen a visszaszolgáltatás ellenkező irányba történik, ami nem igaz. Ez csak azt jelzi, hogy a statisztikai adatok nem helyesek. Igen, feltevődik kérdés, hogy nő az állam területe, és akkor próbáltam megkeresni, hogy mi lehet ennek az oka, és az egyik lehetséges oka az, hogy találtam egy olyan nyilvántartást, ugye van az 1705-ös kormányhatározat 2006-ból, amely az állami közvagyonnak a nyilvántartását, minden minisztériumnak megvan a saját melléklete, és felsorolják, mi a román állam közterülete, és találtam egy olyant, hogy védett területek a román állam köztulajdonában, Hargita megyében több mint 5000 hektár van
amiről még senki nem tud, csak ott szerepel a nyilvántartásokban. Például Csíkszentkirály melletti Mohos Lucs-Tőzegláp 273 hektárral szerepel a román állam közvagyonában is, de vissza volt adva a közbirtokosságnak is. A Békásszoros és Gyilkostó környékén több mint 2000 hektár román állam köztulajdona, ott is volt visszaszolgáltatás szinte teljesen. Mohos-Tőzegláp, a Szent Annató menet 240 hektár, Nagyhagymás, Egyeskő, Feketehagymás 800 hektár, például Vargyas-Szorosba is 800 hektár úgy szerepel, hogy román állam köztulajdona, pedig az is vissza volt szolgáltatva. Tehát ilyen ellentmondásos helyzetek alakultak, és lehet, hogy azért nőtt, vagy azért csökkent a magántulajdon nagysága Hargita megyében, mert valaki észrevett, hogy hoppá, ez román állam köztulajdon, és akkor átírták a nyilvántartásba román államra. És ott vannak az erdőterületek, ugye tudjuk, hogy a román állam köztulajdona volt, és az is még mindig változtatja a méretét, mert újra festik, mindig egy kicsit kinnebb mennek, és gyakran a magántulajdonba is bele másznak. Ez egy érdekesség, hogy hogy változtak a művelési ágak Hargita megyében, tehát a 91-től 2014-ig szántó 15%-kal csökkent, 14 ezer hektár más művelési ággá változott, a legelő valamennyivel nőtt, a kaszáló szintén csökkent, a szőlő gyümölcsös tűnik el, az erdő nőtt 2,2%-kal, és a vízzel borított terület is valamennyivel. És akkor a törvénynek a lefolyása, hogy legyen érthető mindenki számára, amikor érdeklődik, hogy hogy áll a visszaszolgáltatás, mindig mondom, ugye kérés kellett benyújtani, helyi fölosztó bizottság azt elbírálta, mellékletekre vezették fel, azt felküldték a megyéhez, a megye jóvá hagyta, utána jön a birtokbejegyzés és a végeredmény a birtoklevél. Ez is egy kicsi zárója, a papíraim között találtam egy táviratot, gondolom, hogy Márton Gyárfás mindenki számára udvarhelyen ismer. Ő próbált abban segíteni, hogy magyarországi szakmával vegyük fel a kapcsolatot, és kitaláltuk, hogy rendezzünk 91-ben egy konferenciát, ilyen kataszteri témában, Marosfőn szerveztük meg, és meghívtuk a Székesfehérvári Főiskola igazgatóját, a minisztérium küldöttségét, és onnan kezdve mind a mai napig ez a kapcsolat megvan. Az érdekesség az, hogy faxon kommunikáltunk, akkor Fekete Volgával jelentek meg, úgyhogy újdonság volt, hogy rendszerváltás után magyarországi szakemberekkel találkozhatunk. A konferencián itt van egy pár ismerős, balról kezdve a bukaresti főhatóság, egy Zsálbő nevezetű Ladó László, ő volt a mezőgazdasági igazgatóságnak a vezetője, a kollégáim közül még valószínű, hogy emlékeznek rá. Vulkanescu Adrián, a katasz hivatal vezetője, Patak Imre volt akkor a prefektus, aki állaz dr. Jó István, a magyar földmérésnek talán a legnagyobb alakja, és én még akkor valamennyivel fiatalabb voltam, én töltöttem be tolmács szerepet. Itt pedig előadás, Szatmár megye igazgató is megjelenik itt, Lengyel Ferenc. Én pedig egy előadást tartottam a parcellázásról, arról, ami ugye a mai napig sem történt meg. Zárójel bezárva. És akkor miután nem tudjuk, hogy mekkora megye területe, próbáltam tisztázni, hogy mennyit kell visszaszolgáltatni. 32 év alatt ezt még nem sikerült. 2013-ban ugye volt egy próbálkozás, hogy na nézzük meg akkor, hogy áll. Ez román állam azért kényszerült erre rá, mert az Európai Emberi Jogi Bíróságnak volt egy döntése, amely elmarasztalta a román államot, hogy lassan folyik a visszaszolgáltatás, és nem szakszerűen kezdjék a dolgokat, és azért, hogy ne jöjjenek továbbra is a büntetések, kitalálták ezt a 165-ös törvényt, amely nem oldott meg semmit, hanem még jobban lelassította a visszaszolgáltatást. A csíkszeredai példából kiindulva, ugye az egyik nyilvántartás, vagy az egyik táblázatban kiderült, hogy visszaszolgáltatáshoz szükség van még 719,11 hektár,
úgy hívták, hogy supra facia reserva retrocedabile, viszont a megye összesítőben már 1708,59 szerepelt, tehát még papíron sem tudták ezeket a számokat tisztázni, egyeztetni. Az is egy érdekesség, hogy megye, a prefektúra összesítette ezeket a számokat, táblázatba vezette, én is egy Excelbe átírtam, és kiderül, hogy még az összeadás sem jó a megyei összesítő táblázatban. És akkor az országos kartai központ adatai szerint innen kiderül, hogy 561.936 hektárt kell visszaszolgáltatni a megyében, ami a megyénk összterületének 84,67%-át jelenti. Az akkori állás szerint a 15-ben 65,49%-ra volt birtokba helyezés jegyzőkönyv, vagy a birtoklevél, és ha hozzáadjuk a 6,14% birtokbejegyzést, akkor azt jelenti, akkor 72,5%-nál tartottunk elméletileg, amit még ma sem értünk el valóságban. Tehát teljes a káosz. Például 2015-ben, ez csak egy példa, azt mondta a hatóság, hogy 185.000+ hektár mezőgazdasági területre van kiállítva birtoklevél. 2023-ban kiterült, hogy ez még csak 177.000. Tehát kevesebb mezőgazdasági területre volt birtoklevél 8 év elteltével. Itt mondtam, hogy ha nézzük az összeget, ugye ezt azért is nem tudhatják pontosan, mert egy birtoklevélen lehet erdő is, és mezőgazdasági terület is, tehát nem tudták valószínű szétszedni. Ezért nézzük az összeget. Innen derül ki, hogy 8 év alatt ebben az időszakban a növekedés 3,6% volt, amit már említettem, tehát 0,40+ évi százalék. És vannak olyan közigazgatási egységek, ahol csökkent a visszaszolgáltatott mennyiség, tehát azt jelenti, nem tudják, hogy mi történt. Azt mondtuk, hogy jó, a birtoklevelek kiállítása lassan megy, de hogy megy a birtokba helyezés? Ez összesítve volt 16-tól 22-ig község szinten, és kiderült, hogy a átlagosan évi 3000 hektár birtokbejegyzési jegyzőkönyv születik Hargita megyében. Tehát akkor milyen adatokkal számoltunk végül is? Ami biztos, állítólag ugye a ETERA integrált kataszter és ingatlan nyilvántartási rendszer szerint Hargita megye területe mekkora? 663,684 hektár. A leltár szerint megvagy mennyit kell visszaszolgáltatni. Van egy birtoklevél adatbázis, abból kiderül, hogy mennyi birtok, mekkora területre volt birtoklevél kiállítva 15-ig. Tudjuk azt, hogy mennyi birtokbejegyzési jegyzőkönyv született ebben az időszakban, és abból mennyire lett kiállítva birtoklevél, és ezeket a számokat, ha összesítjük, akkor kiderül, hogy 2023. január 1-ig Hargita megyében 390.000 és valamennyi volt átadva jogosult tulajdonosoknak, abból birtoklevél 381.000, birtokbejegyzési jegyzőkönyv 9.300, és még 171.446 hektár nem volt visszaszolgáltatva, ami a 30,51%-ot jelent. Következésképpen 32 év munka eredménye 69,49%. És ez még nem elég, jött az a törvény, amiről beszéltem, ugye, hogy az államosított belterületeket kellett volna rendezze, ezen lépünk tovább. Felmérés szerint, tehát itt, amit mondtam, 1,46%-os megvalósítás, amit olyan nagy tamtammal beharangoztak, és a kérdés, hogy akkor hogy is állunk az önrendelkezéssel? Azt, hogy a problémákat helyben kellene megoldjuk, az, hogy ha a falu vagy város lakója kéréssel fordul a polgármester hivatal, az gyorsan a törvényes előírások betartásával oldja meg a hatóság. Csíkszerelei példa. Csíkszerelei külön eset,
falun még mennek a dolgok úgy, ahogy mennek. Volt olyan próbálkozás, hogy a tényleges birtoklást akart az illető bejegyezni a telekkönyvbe, amire törvény lehetőséget ad. Azt mondták a polgármesteri hivatalban, hogy tényleges birtoklás nem mehet, mert Csíkszered kollektivizált zóna. Akkor azt mondja az illető, hogy kér igazolást, amivel a törvény szerint 6000 négyzetméterig az épület körüli területet lehet telekkönyvezni. Arra azt válaszolja a polgármesteri hivatal, hogy nem lehet, mert az illető nem kollektív tag. Jó, hát akkor kérek birtoklevet 231-es törvénnyel. Az sem lehet, mert az illető belső nem ment át az állam tulajdonában, úgyhogy minden lehetőség el van utasítva. Olyan példám is van Csíkszeredából, hogy az illető azzal a kéréssel fordult a polgármesteri hivatalhoz, hogy írja alá a szomszédolási jegyzőkönyvet az utcafronton. Kerítés van, nincs semmi vita, ismerje, hogy ő a szomszéd. A válasz, ami természetesen elutasító volt, másfél év után érkezett meg. És beszélünk önrendelkezésről. Az ombudsman jelentésről is átugrunk, ugye, és akkor a kudarc okai, többen elemezték ezt, a prefektustól elkezdve polgármesterek, mindenki. Ugye azt mondják, hogy jogi keret folyamatosan változott. Ebben van is igazság, sok esetben az évek során akadályozta a munkánkat, földmérők sem álltak mindig a helyzet magaslatán, ők is sokszor nem megfelelően dolgoztak. Azt mondják a polgármesterek, hogy nem volt pénzük, amivel ezeket a feladatokat elvégezzék, nem volt szakember, határviták vannak, azt mondja, nem volt parcellázási terv. Hát itt felsorolom azokat a példákat, Gyergyószentmiklós, Maroshévíz, Zetelaka, stb. Itt van a telekfalvi példa is. Gyergyószentmiklóson, Maroshévízen, Zetelakán 2015-2018 között több mint 20 ezer hektárt felmértünk részletesen, több 10 ezer parcella, és egy fillért sem tudtunk inkasszálni azért, mert a birtoklevelek el voltak írva. Nem találta dűlőszám, nem találta parcellaszám, nem találta a tulajdonosnak a neve, egyiken azt írta Johan, a másikon János, katasztrófahivatal elutasította, úgyhogy teljes fölösleges munka volt. Telekfalván most példa azzal szembesültünk, hogy a helyi közösség felvállalta, közbirtokosság, a Szarvasmarhatartók Egyesülete, hogy a közösség pénzén készítsük el a parcellázás tervet, ami egyébként a polgármester hivatal dolga. Elkészítjük, odaadjuk, hogy polgármester úr legyen szíves, írja alá, mert ezt írja a törvény, hogy tudjuk leadni a katasztrófahivatalhoz. Nem lehet, nem szabad. Tehát miután más pénzén elkészül a munka, a polgármester hivatal helyett ismétlem, ők még arra sem hajlandóak, hogy aláírják, hogy lehessen tovább küldeni átvételre. És pirossal ki volt a Földosztó Bizottság passzivitása. Megoldás, ugye nem elég, hogyha rámutatunk a hiányosságra, az okokra. Mi a megoldás? Jogi keret, ma azt mondom, hogy rendben van. Tehát annyi változás történt jó irányba, hogy az ma már nem akadályozza a munkánkat. A felületes földi munkára az a jó gyír, hogy minden munkát leadunk a hatóságnak, ha nem jó, hatóság visszadobja, tehát van egy szűrő, ez megoldható. Pénzügyi akadály nincs, gyakorlatilag Bukarest, vagyis a kataszta ügynökség annyi pénzt ad a polgármester hivataloknak, amennyit kérnek. Parcellázásra, ingyenes telekkönyvezésre csak kérni kell, és jönnek a százezrek, ingyen pénz. Képviselő mondta, Gyergyószentmiklóst említette, olyan község van, ahol az elmúlt 6-7-8 év egy lejt sem kértek ilyen munkálatokra. Pedig meg volt a lehetőség. Határviták vannak, de azoknak a hatásuk nem jelentős. Parcellázás terveket pedig el lehet készíteni. Van pénz, van ember, kell végezni. Ez a grafikon azt próbálja igazolni, hogy nincs szakemberhiány,
Van egy olyan program, országos kataszter és telekönyv program, 2015-ben indult, és a román főhatóság úgy képzelt el, és a kormány, hogy 2005-től 2023-ig mind a 3181 közigazgatás egységben az összes telekönyvet megnyitja. Tehát az egész Nagy-Románia területén minden négyzetméterre telekönyv lesz. Elképzelt egy ütemtervet, az a kék szín. A zöld szín azt jelzi, hogy mennyi a megvalósítás, és a lila, hogy abban az időszakban a földmérő cégeknek mekkora volt a kapacitásuk. Hát hasonlítsuk össze a zöldet, megvalósítást és a kapacitást. Azt jelenti, hogy a földmérő cégek kénytelenek voltak egyéb munkát keresni, mert ezen a téren, a visszaszolgáltatás kataszter terén nem volt szükség a földmérő cégekre. A 9 év országos kataszter és telekönyvi program eredménye 6,3%. A 3181 településből 200 van a mai napig befejezve. És Hargita megye szintén a 67-ből 3. Felel valaki ezért? Persze senki nem felel. Ugyanazok a személyek vezetik ma is, Bukarestben is, itt is, mindenhol, akik 2015-ben elkezdték. Tehát a szakemberhiány azt jelenti, hogy az nem lenne probléma. És akkor jönnek a grafikonok. Itt azt akarom, ezekkel a grafikonokkal azt akarom az első kettővel legalábbis jelezni, hogy mennyire emberfüggő az, hogy haladnak a munkálatok. Csíkszentdomokos. A megvalósítása innen kiderül, 97% plusz még 1%-ra ki van állítva a birtokbejegyzési jegyzők, ami azt jelenti, hogy még 2% rendezetlen. A másik település nem messze Csíkszentdomokostól, Csíkrákos, a hasonló adottságú község, a megvalósítás 13%. Ha ez nem, azt jelzi, hogy emberfüggő, ugye ez a munka, akkor mi lehet a magyarázat? Egyértelmű, hogy az egyik településen a polgármester odaállt, végezte dolgát, fontosnak tartotta a földek visszaszolgáltatását, a másik településen nem. Gyergyó Remete egy másik különleges példa. Politikai nyomásra elérték, hogy kerüljön be az elsők között az országos kataszter és telekönyvi programba, vagy 10 évig készült a felmérés. Végeredmény az, hogy ebből nem derül ki, 20%-ra volt kiállítva a birtoklevél, 20%-ban nyitottak meg telekönyveket magán természetes vagy cégek nevére, és a település 80%-át visszaírták a község nevére, mert nem volt tulajdoni akta. Tehát akkor mire jön ez az országos kataszteri program, hogyha írjuk vissza a községre, mert nem fejeződött be visszaszolgáltatás. Tehát meg kell érteni, először adjuk vissza a földeket, legyen tulajdoni akta, és utána beszélhetünk kataszteri programról. Csíkszered esetében annyira ellentmondásosak a számok, hogy nem lehet tudni, hogy állnak a dolgok. Megmondom, hogy miért azonnal. Tehát például 2015-ben azt állították, az derült ki leltárba, hogy 1445,86 hektára nem történt meg a birtokbejegyzés, és ennek ellenére 16 és 22 között 2246 hektárra végeztek el birtokbejegyzést. Tehát másfélszer akkora területre, mint amit annak idején előtte egy pár évvel említettek. Székelyudvarhely érdekesség, nem kell nagyon csüggedni, viszonylag jól áll Székelyudvarhely. Ha ilyen ütembe halad a visszaszolgáltatás, akkor 20 év alatt be lehet fejezni, de akár korábban is. De jön a másik példa, Székely-Kresztúr, itt 5619 év alatt lesz befejezve ilyen ütemben.
az elmúlt, ott írja lent, az elmúlt 7 évben összesen 0,17 hektár területet adtak át a jogosult tulajdonosoknak. Két birtokbejegyzési jegyzőkönyvet készítettek, abból egyik hibás volt, úgyhogy az 1533 hektárból, amit még vissza kell adni, sikerül évente 243 négyzetmétert visszaszolgáltani. Ez az eredmény, ha osszuk a számokat, 5619 év. Hasonlóan rossz a helyzet Etéden is, de úgy általában egy olyan 70-80-100 év, ami ezekből a számok kiderül. A könyv tartalmaz ilyen sajtóinformációkat, ezt azért tartom fontosnak, mert 2013. március 13-án a megyei tanács elhatározta, hogy nagyon keményen fel fog lépni az ügyben, és létrehoz egy kistérségi fejlesztési társulást, aminek az lesz a célja, hogy felgyorsítja a visszaszolgáltatást. Azt is megállapították, hogy minden önkormány tagdíjat fizet, és abból aztán fel fog gyorsulni minden. Persze nem történt semmi ezen a téren, tehát a sajtó hírnél szinten maradt az egész akció. És itt van a végső dia. Ezt mondta Rubinek Gyula 1908-ban. Mindebből pedig a tanulság, változtatni kell gazdasági rendszerünkön és különösen nemzet és birtokpolitikánkon, hogy az ország hazafias népe ismét visszanyerje erkölcsi és anyagi fensőbbségét, politika hatalmát, munkakedvét, életerejét és szeretetét hazájához. Ezt meg kell cselekedni, ha megelégedést, boldogságot óhajtunk ismét látni, különben pedig szegényedésünket és politikai erkölcsi süllyedésünket föl nem tartóztatjuk, sőt azt megalapozzuk, és a vég az lehet, hogy a csaknem krónikussá váló kivándorlás által népünk megfogyatkozásával még esetleg Írország szomorú esetére is juthatunk. Tehát 1908-at írunk, de teljesen érvényes mai nap is, amit az egykori földművelésügyi miniszter mondott. Írt is egy könyvet ebben a témában. Aki a föld, azért az ország. Ez volt a könyv címe, hiszen haza csak egy lehet. Köszönöm a megtisztelő figyelmet.